ez pedig a C-vitaminos arclemosónk, ez is féláron lesz, és ez volt az a termék, ami engem meggyőzött itt, és letettem a voksom a Nuskin termékek mellett, ugyanis nekem már az első 2 gyerek után is megjelentek nagyon csúnyán a májfoltok az arcomon. A legkisebb gyerkőc Boróka születése előtt, tehát még kismama voltam, meg mikor megszületett utána is, akkor pedig brutál módon. Aki ismert már akkor is, az tudhatja, hogy ilyen függönyszerűen itt fekete, szinte majdnem fekete, sötét folt, itt a homlokomon volt a legcsúnyább, az arcomon, tehát nem néztem ki valami jól. Persze kerestem rá a megoldást, kozmetikusom, akihez jártam, ő azt mondta, hogy hát az az igazság, hogy ezzel már igazából nem nagyon lehet mit kezdeni, tanuljak meg vele együtt élni, télen kicsit halványodni fog, de elmúlni már, meg eltüntetni ezt már nem lehet, mert olyan fokú, olyan csúnya volt az arcom májfoltos. És januártól decemberig én már napvédőt kenjek az arcomra minden reggel, hogy ne legyen ilyen durván, ne jöjjön ki nyáron sem a napocskától. Na és én akkor mondták, hogy ez a krém, ez jó a májfoltokra, és én kipróbáltam, vettem egy tubussal, ez egy 125 millis elég nagy tubus, és elkezdtem használni minden nap, szépen átmostam vele az arcom, én csak napi egyszer, és egyszer csak azt vettem észre, hogy elkezdett halványodni, és egy idő után nagyon szépen eltűnt a májfoltom, és még mindig ugyanaz az egy tubus volt nálam, és még mindig volt benne. Úgyhogy iszonyú gazdaságos, és most szeretném nektek megmutatni azt, hogy oké, én elmeséltem, meglátszik az arcomon, hogy nincs rajta már májfolt, és nincs rajtam sem alapozó, semmi. Ez így a saját bőröm, amit láttok, mindenféle filter és minden nélkül. A csoportban találtok bent fotót arról, hogy milyen volt az én arcom, milyen májfoltos volt, nyugodtan nézzétek meg azt a fotót. És amiben más az a krém, mint amit lehet kapni a piacon. Azt tudni kell róla, hogy aktív C-vitamint tartalmaz. Oké, volt, aki azt mondta, hogy jó, akkor ő vesz máshonnan egy C-vitaminos arclemosót, és ő azzal megoldja. Vagy volt, aki azt mondta, hogy majd ő akkor citrommal szépen mosogatja az arcát, lehet, hogy halványítja, de hogy eltüntetni nem fogja, ez 100%. És mutattak nekem egy tesztet, hogy oké, hogy rá van írva valamire, hogy C-vitaminos, csak az nem mindegy, hogy mennyi C-vitamin van benne, és mennyi hatóanyag van benne. Hogy az, amit ráírnak, azt valóban beleteszik-e, vagy csak rá van írva, és van benne ez icipici, csak hogy neked a tudatod ott legyen, hogy C-vitaminost használsz. És erre mutatok nektek egy nagyon egyszerű kis kísérletet. Ugye a C-vitamin oldja a betadint is. És akkor most itt van 2 pohár víz, tiszta víz, és én hoztam bele egy kis betadint. Szépen teszünk mind a 2-be a betadinból. Ezt itt szépen fel is kevergetem. Ide. Szép barna. És én teljesen mindegy most milyen márka, C-vitamin, arclemosó C-vitaminnal. Sokan ismerik ezt a márkát, szerintem használják is. Teszek bele egy kicsit, és megnézzük, mit csinál a vízzel. Mint mondtam nektek, lehet, hogy halványít, de eltüntetni nem fog. Halványította, de nem sokat. Tehát eltűnni ezzel nem tűnt el a betadin, és ezzel a májfoltod, öregségi folt sem fog eltűnni. Most teszek bele a miénkből, nem ugyanabba, hanem a másikba. Ebből is egy kicsit. Nagyon sűrű állaga van egyébként, és tényleg egy borsonyi elég belőle, és az aktív C-vitamin tartalmaz. Annyit kell tudni erről az aktív C-vitaminról, hogy amikor te elkezded fölhabosítani, akkor aktiválódik benne a C-vitamin. Na, hát ezt már oldódni? És ott van az alján is.
Na, jó sűrű állaga van, de majd mindjárt rá segítünk, hogy feloldódjon. Aha, na nézzétek csak! Hát ez szépen feloldotta, és így tünteti el a májfoltodat is, de kárt nem tesz a bőrödbe. Tehát kérdésem, szerinted melyikben van benne az a C-vitamin mennyiség, ami rá van írva? Hát nem ebben, hanem tényleg a miénkben benne van az a hatóanyag, ami rá van írva, és nyugodtan csináljátok meg ezt a tesztet, otthon nekem most nincs itt citromom, facsarj bele egy fél vagy egy egész citromot is belefacsarhatsz, nem fogja feloldani. Mert nincs benne az a C-vitamin hatóanyag mennyiség, ami kellene. És most csinálunk egy trükköt, ebbe beleöntöm, átöntöm, látod csak a fenét. De még ezt is szépen fehérítem. Tessék. Na, tehát ezzel azt akartam szemléltetni nektek, hogy ebben benne van az a hatóanyag, ami rá van írva, ami tényleg hatékony, és amitől az én arcomról is eltűntek a májfoltok, és nem csak májfoltokra jó, hanem öregségi foltok. Ugyanilyen, mint a májfolt, olyan csak ilyen picibe, ilyen kis foltokba kezd lenni az arcon, kézre is nyugodtan lehet használni. Sőt, nekem volt olyan vásárlóm, aki szeplős volt, elkezdte használni, és szépen halványodtak a szeplői, és nagyon boldog volt, hogy már nem az a feltűnő szeplői vannak. Úgyhogy én ezt bátran ajánlom mindenkinek, aki ilyen problémával küzd, hogy májfolt, öregségi folt szeplők, és nagyon zavarja, és nem tud már vele mit kezdeni, hogy ezt az arclemosót próbálja ki, mert fog segíteni, de csak akkor, ha használod, és nem a polcon áll fönn, hanem tényleg naponta 2-szer használod, és lehet, hogy azt fogod mondani, elkezded használni, hogy hát ettől kiszáradt a szám körül, nem baj, használd tovább, egy hét után el fog múlni.